nevetés és mosoly. Nevethetsz magadon, vagy nevethetsz máson, vagy csak búslakodhatsz lassú elmúláson. Melyik teszi szebbé, jobbá az életet? Gondolkozz, javadra vajon melyik lehet? Ha ezen emlékedsz, eldobom az agyom. Én inkább nevetek és jól érzem magam. Gondokba merülni, hidd el, nevetséges. Változtatni rajta? Könnyen lehetséges. Mosolyogj másokra, legyen jó a kedved, szomorúan végzi, aki nem nevethet. Mosolyog a gyümölcs, mikor egészséges, és búbának gyötri azt, amelyik férges. Az emberek lelke ennek pontos mása, mert hát jótékony a nevetés hatása, lelked melegíti, szellemet vidítja, fájdalmad enyhíti, arcod pirosítja. Szívedben sem marad a bánatnak helye, gond és szomorúság, okot vajon lele. Erőltesd a mosolyt, hogyha másképp nem megy, arcodon ott ragad, savulj majd a kedved. És ha mosolyodat megpillantják mások, visszatérnek hozzád kedves mosolygások. A mosoly s nevetés eképpen tudhatni. Nem tudod eldugni, muszáj visszaadni. Ha az életed így, mosolyogva éled, hidd el, szerethetőbb is lesz ez az élet. Meg a szeretet is gyakrabban talál rád, mi lenne, ha mától ezt is kipróbálnád. Még a szeretet is gyakrabban talál rád, mi lenne, ha mától ezt is kipróbálnád.